erdőrezervátum. Fokozottan védett terület, ahol mindenfajta emberi beavatkozást tiltott annak érdekében, hogy az erdő természetes folyamatai megismerhetővé váljanak. Hazánk egyik legismertebb erdőrezervátumát 1942-ben nyilvánították védetté Király Lajos erdőmérnök javaslatára. Édesapám az erdőt Isten tulajdonának tekintette, amit biológiai törvények figyelembevételével a lehető legjobban kell gondoznia. Ezért is foglalkoztatta őt erősen, hogy az erdő miként nő emberi beavatkozás nélkül. Látta, hogy az erdő egy idő után kialakul olyanná, amit a természet azon a területen nem csak megtűr, hanem a legjobbnak talál. Létezik egy erdő, amit az ember nem háborgat. Egy erdő, ahol láncfűrészek zaja nem hallatszik. Ahol a fák évszázadokig élhetnek, és végül ugyanott válnak földé, ahol megszülettek. Megszületnek, élnek és meghalnak. Csendben, szinte észrevétlenül, és mégis örök változatosságban. Erre a folytonos körforgásra épít az erdő milliónyi élő szervezete, mindenki a maga ízlése szerint, élőre vagy holtra ráutalva. Itt nem választható el az élet és a halál. Mert a holdból sarjad az új élet, és egy egész letűnt nemzedék táplálja unokáját saját pusztulása után. Egy erdő. Növények, állatok, gombák és mikróbák finom és szövevényes szálakkal szőtt közössége, melynek minden eleme kapcsolódik a másikhoz, és valamennyi az egésznek a hasznára van. Olyan, mintha a véletlen irányítana, de valójában
Fegyelmezett rend szabályozza életének minden mozzanatát. Halott fák hevernek mindenütt, óriási úttorlaszokat képezve, és mégis minden négyzetcentiméteren ott van az élet. Még alig olvadt el a hó, már is zöld levelek nyújtózkodnak az ébredező napsugarak felé. Az új márciust az erdők korán kelő hírnökei üdvözlik. Egy milliárd évvel ezelőtt az állati és a növényi létforma örökre elvált egymástól. A flóra birodalma az életnek egy másik módját, a fejlődésnek egy másik irányát választotta. A helyhez kötöttség másfajta kifejezésmódokhoz és másfajta sebességhez szoktatta őket. A növények mozgása olyan lassú, hogy a gyorsan mozgó teremtmények merevnek, mozdulatlannak látják őket. Ám ha betekintünk a flóra idődimenziójába, a hallgatag és mozdulatlan világ hirtelen életre kell. Amikor az első tavaszi napsugarak melegíteni kezdik a talajt, a fák még téli álmukat alusszák. Még nem bontják ki érzékeny leveleiket a biztonságot adó rügy öleléséből, nem kockáztatnak. Egészen addig várnak, míg a levegő tartósan meleg, a víz pedig biztosan elérhető lesz a talajban. Erre a rövidke időszakra vannak ráutalva a kora tavasz virágai. Amikor a csupasz lombkoronán még áthalad a fény és a földig hatol, ők napfürdőzés közben éltető szénhidrátokat termelhetnek, és feltölthetik tartalékaikat. Az év legnagyobb részét a föld alatt töltötték. Nem halottak voltak, csupán vegetáltak. Milyen végtelenül türelmes lények. Majdnem 10 hónapot vártak arra, hogy most újra ők legyenek az erdő urai. A virágok egésze, színe, illata és alakja mind a csábítás és a szerelem eszközei. Alig néhány hét áll rendelkezésükre, hogy betöltsék sorsukat, növekedjenek, virágozzanak és szaporodjanak. Mert amikor felébrednek a fák és kitárulkoznak a lombok, az erdő talaján újra beköszönt a sötétség.
A növénynek nincsen szeme, mégis látja a fény ezernyi tulajdonságát. A növénynek nincsen idegrendszere, mégis érez. Szervezete képes továbbítani az információkat a nedvességről, a hőmérsékletről, a tápanyagokról, a gravitációs és elektromágneses mezőkről. A növénynek nincsen agya, mégis értelmez. Felfogja környezete tulajdonságait és reagál rájuk. A szellő minden apró simogatásában az erdő 100 szava csendül. Titkos, néma szavak ezek, melyeket a flóra világa küld az arra érzékenyeknek. Minden illat, amit a friss tavasz levegőjével beszívunk, üzenet. Milliónyi vegyület, ami a növényi nyelv jelzéseiként jött létre. Információk, melyek veszélyre figyelmeztetnek, elriasztanak vagy szerelmi üdvözletet közvetítenek. Megtelik a légtér. Üzenetek milliói cikáznak a szelekkel, hogy beteljesíthessék egy új élet eljövetelének ígéretét. Mintha csak megbeszélnék egymással, hogy mikor van itt az idő, egész bükkerdők, sőt, egész régiók teremnek egyszerre, vagy tartanak hosszabb, akár több éves szünetet. A bükkmag számára minden pillanat életveszélyes. A szajkó imádja a bükkmakkot, megszállottként gyűjtögeti, és még akkor sem hagyja abba, amikor már makkok ezreit találta meg. De mihez kezd ennyi makkal? Egy részét megeszi, de sokkal többet eldugdos annál, mint amennyire szüksége van. És eközben tudtán kívül új erdőt ültet. Mert tavasszal a szajkó elfeledett éléskamráiból csokorba bújnak elő a facsemeték. De a csemetének csírázás után sincs nyugta. Élete még sokáig csak egyetlen hajszálon múlik. Millió és millió magból a felnőttkor csupán néhányan élik majd meg. Minden fának csak egyetlen utódja lesz, amely átveszi a helyét.
Ha csak a véletlen máshogy nem rendezi, a bükmak anyja lábánál ér földet, és ott is csirázik ki. A csemete mindaddig fényhiánytól szenved, amíg ki nem dől mellőle a faóriások valamelyike. Az anyafák hatalmas koronájukkal beárnyékolják az ifjú nemzedéket, és a napsugaraknak csupán néhány százalékát engedik lehatolni a talajra. Az árnyékban a csemeték csak annyira képesek fotoszintetizálni, hogy életben maradjanak. Ám az ifjúkori elnyomás a magas kor elérésének a feltétele. Az anyafák megvédik az alattuk elhelyezkedő vékonyabb, sérülékenyebb fiatalokat a szélsőséges időjárási körülmények veszélyeitől. Azok a fák, melyek ezt a nehéz időszakot túlélik, a lassú növekedés következtében rugalmasabbá és ellenállóbbá válnak a viharokkal és a gombákkal szemben. De nem minden gomba ellenség. A kis fa gyökereit már csíra korában mikorizagombák fonalai keresik meg. Ha megtalálták, köré fonják magukat olyan szorosan, amennyire csak lehet, és többé el sem engedik. Átszövik a facsemete gyökereit, hogy végül már azt sem lehet tudni, hol kezdődik a gomba, és hol ér véget a gyökér. A talajfelszín alatt minden fához mikroszkopikus méretű gombafonalak milliárdjai kapcsolódnak, a gyökér tápanyagfelvevő felületét óriásira növelve ezzel. Gombák és növények rejtett szövetsége ez, mely mindkét fél számára jövedelmező. A talajban a gomba az úr, így a mikorizagombák leginkább a föld alatti javak megszerzésében segítik a fát. Javítják a talaj szerkezetét, így megkönnyítik a vízfelvételt és ásványi anyagokkal látják el társukat. Viszonzásképpen a fa, a fotoszintézis mestere, fényből készített ajándékokkal, cukrokkal és egyéb szerves anyagokkal kínálja gomba partnerét. Ám a gombák ennél is fontosabb szolgálatot tesznek az erdőnek. Minden fát összekötnek egymással. Míg a föld fölött állandó és kegyelmet nem ismerő versengés zajlik a növények között, odalent, a föld sötétjében az erdei társadalom egyetlen óriási hálózatot, egyetlen élő szervezetet alkot. A talajfelszín alatt valóságos elosztó hálózat működik, melyben folyamatos a tápanyag kiegyenlítődés, akinek sok van, az leadja a felesleget, akinek pedig kevés, az felveszi. A gomba hálózaton keresztül az anyafák kapcsolatban állnak fényhiányos állapotban tengődő csemetéikkel is. Hogy a fiatalok a várakozás végtelen óráit könnyebben elviselhessék, a tápanyag és cukorfeleslegből nekik is juttatnak.
Az erdőben valóságos kincs a fény. Minden növény arra törekszik, hogy egyetlen fénysugár sem menjen veszendőbe. A fák a fényhez való alkalmazkodás mesterei. A levelek állása, az elágazások módja, a fa egész alakja úgy fejlődött, hogy a lehető legtöbb fényt tudja hasznosítani. A fa élettelen anyagokból állítja elő táplálékát, és ehhez csupán fényre, földre, vízre és levegőre van szüksége. A talajból ásványi anyagokat és vizet, a levegőből szenet, a fényből pedig energiát nyer, és ebből a főzetből nem csak táplálkozni képes, hanem felépíti önmagát is. Sőt, olajat, zsírt, fehérjét, színeket, illatot, mérget, gyantát és gumit készít. A fa képes arra, hogy a vizet motorként, a napfényt hajtóerőként használva a levegőben lévő széndioxidot cukorrá, vagyis magas energiatartalmú molekulává alakítsa át. Ez a fotoszintézis csodálatos folyamata. A növényvilág egyedülálló és utánozhatatlan találmánya. A legtöbb fényt kisajátító famatuzsálemek szabják meg az erdő alakját. Mindenki más hozzájuk kénytelen alkalmazkodni. Furfanggal és csellel kell a napfény közelébe férkőzniük, ha nem elégszenek meg a faóriások által elpotyogtatott fénymorzsákkal. Ha valaki nem találja meg a kedvezően megvilágított helyet, legyengül, és végül éhen hal. A liánok messzire kúsznak, kapaszkodnak egyre feljebb és feljebb. Legfőbb törekvésük, hogy a kiváltságosok helyéről élvezhessék a napfényt. A zuzmó gombák és moszhatok életre szóló szövetségéből keletkezett. E két élőlény munkamegosztása teszi képessé arra, hogy elhagyja a tápanyagokban gazdag talajt, és a porból, az esőből és a harmatból táplálkozzon. A moha az uzmóhoz hasonlatosan csak aljzatként használja a fát. Ott telepszik meg, ahol zivatar után az eső lefolyik, hiszen a csapadékkal érkező porból szűri ki mindazt a tápanyagot, amire szüksége van. A páfrányok nagy felületű leveleket fejlesztettek, amelyeknek elegendő a koronaszinten átszűrődő fény a növekedéshez. Rendkívül hatékony fotoszintézisre képesek, miközben szoros illeszkedésű bőrszöveti sejtjeik védik őket a kiszáradástól. Az árnyas erdő néhány növényt egészen radikális életmódhoz szoktatott. A kónya-vicsorgónak még levelei sincsenek, hiszen másoktól rabolja el azt, ami életben maradásának feltétele. Ez a parazita növény egy évtizeden keresztül elő sem jön a föld rejtekéből. Szívó gyökereit csendben beleereszti a fényfürdőző óriások gyökerébe, és teljes titokban lopja el a fáktól a tápanyagokat. Egy-egy faóriás sok 100 köbméternyi teret tölt meg zöld élettel, megszámlálhatatlan szervezetet táplál, és egész univerzumokat rejt magában.
A természet uralta erdő generációs változatossága állatok ezreinek jelenti magát a paradicsomot. Az erdőlakó madarak többségének az idős, odvas, elhalt fák és facsonkok jelenléte létszükség. A rovarevőket a korhadó fákban megbúvó gerinctelen élőlények várják. A fák elhalt részein kialakult faodvakat, hasadékokat és üregeket pedig utódnevelés vagy pihenés céljából számtalan egyéb élőlény veszi birtokába. Odút készíteni azonban nem mindenki tud. A faodvak kialakulásában odúkészítő madarak és különböző korhasztó gombák vesznek részt. A harkályfélék az odúkészítés mesterei. Kulcsszerepet játszanak az erdei életközösségben, hiszen rengeteg másodlagos odúlakó megtelepedését segítik elő. Miközben fáról fára járnak, a csőrük felületére kerülő gombaspórákat is átviszik egyik fáról a másikra. Vésés közben a mélyebb rétegekbe is bejuttatják azokat, és ezzel gyorsítják az odvak tágulását. A fatest korhadásakor a lebomló faanyag összeesik, és üregek képződnek. Az üregek az évek előre haladtával egyre nagyobbra és nagyobbra nőnek, de akár évtizedek is eltelhetnek, amíg egy-egy odúlakó állat használatba veheti őket. Minél idősebb és természetesebb egy erdő, annál többféle odú található benne. A különböző méretű odúk pedig a legkülönfélébb állatok szükségleteit elégítik ki. A fák nem védtelenek a kártékony organizmusokkal szemben, hiszen többféle ellenanyagot is tartalmaznak. Ám a rovarok, a baktériumok és a gombák állandóan ott leselkednek, és bármikor lecsaphatnak, amikor egy fa kibillen az egyensúlyából. Amikor a fa ellenállása meggyengül, a gomba megtámadja. Beleköltözik, és falni kezdi az élő fatestet. Mire azonban a fát teljesen málladékká aprítja, akár egy teljes évszázad is eltelhet. Szélsőséges esetben a fa még akkor is képes megőrizni stabilitását és anyagcseréjét, ha belülről már teljesen üregessé vált. Amikor aztán eljön a nap, hogy valamelyik Matuzsálem nem tud többé ellenállni azoknak a természeti erőknek, melyekkel korábban évszázadokig dacolt, az erdő puha avarjába dől, ám eközben magával ránt néhány facsemetét is. A túlélők azonban végre megkapják a startjelet. Anyagcseréjük átkapcsol, leveleik lassanként alkalmazkodnak a nagyobb fényhez, és megindulnak nyílegyenesen felfelé, hogy végül egyikük majd betöltse a megüresedett helyet az erdő nagyjainak sorában. A természetben az élet elengedhetetlen szükséglete az elmúlás is. Élettelen talajban egyetlen fa, egyetlen növény sem tudna megélni. Az élethez termőföldre,
a termőföldhöz pedig életre van szükség. Pontosabban halálra, mert nitrogén nélkül nincsen erdő, és nincsen fa sem. A nitrogén pedig a bomlásból keletkezik. Milliónyi halott van eltemetve a humuszban, morzsává aprított élőlények, állatok és növények. Virágok, bogarak, gombák, pókok, apró rákcsálók és hatalmas fatörzsek. És végül mindannyian termőföldé válnak, amit az új erdő egyszer majd magába szív. Amikor egy fa elpusztul, a helyén megnyílik a tér, és a koronaszintben lég keletkezik. Hirtelenjében újfajta körülmények és újfajta mikroélőhelyek alakulnak ki. Megváltoznak a hőmérséklet, a nedvesség, a tápanyag és a talajviszonyok. A beáradó fényben a facsemeték mellett olyan növények indulnak fejlődésnek, amelyeknek a faóriás árnyékában eddig esélyük sem volt az életre. Évek óta türelmesen várakozó magok kezdenek csírázni, és az erdő elkezdi megújítani önmagát. Az erőre kapó növényeket pedig állatok százai üdvözlik. Június idusán különös fények gyúlnak az erdőben. A röpképtelen nőstény jelző fénnyel várja udvarlóját egy kiszögellése. Amikor beáll a teljes sötétség, megmozdul az erdő. A hím Szent János bogarak eleven mécsesekként indulnak nőstényeik keresésére, a szerelem lázával bevilágítva az éjszakát.
Amikor a nőstényre rátalál a hím, fényeit örökre lekapcsolja. Utolsó erejével lerakja petéit, majd elpusztul. A lombozat nem csak arra szolgál, hogy a lehető legtöbb napsugarat hasznosítani tudja, hanem arra is, hogy befogja a vizet. Az esőcseppek ágról ágra, levélről levélre gördülnek, míg végül kis csermelyekként lezúdulnak a törzsön. Közvetlenül a fa körül érnek földet, hogy a leszivárgó vizet mihamarabb felszívhassák a szomjas gyökerek. A fák óriási légtisztítóként működnek. Egy 150 éves bükkfa egyetlen év alatt akár 1 tonnányi poranyagot is képes kiszűrni a levegőből. Az eső lemossa a lerakodott porréteget a levelekről. A fák fellélegezhetnek, és ismét képesek lesznek a por megkötésére. A természetes erdő valóságos vízraktár, mely képes hűteni önmagát. Az élő fák levetett leveleikkel, a holtak pedig testük elbomlásával folyamatosan táplálják a földet. Minél több élő és holt fa van egy erdőben, annál nagyobb a talaj humusz rétege, és minél nagyobb a humusz, annál több vizet képes tárolni. A holt faanyag is alkalmas a víz elraktározására porózussága miatt. A halott fatest környékén a mikroklíma mindig nedvesebb és párásabb, mint az erdő más részein. Amilyen apró, olyan fontos szerepet tölt be a moha növény az erdő vízgazdálkodási rendszerében. Saját súlyának többszörösét képes a lecsurgó vízből eltárolni, amit aztán lassanként párologtatás formájában ad vissza az erdőnek. Amikor egy fa odvában megáll a csapadék, az magát a világegyetemet jelenti egy egészen különös élőlény számára.
Az erdőben tartósan vagy időlegesen megmaradó víz mikroélőhelyeket alakít ki. Az időszakos kisvizek és az állandó erdei tavak a legkülönfélébb lárvák, kétéltűek és hüllőfajok számára jelentik az élet lehetőségét. A vaddisznó mindennapjait a vándorlás és a rejtőzködés szabja meg. Nem tartózkodik sokáig egy helyen, ma itt túr, holnap pedig ott. Az erdőben a vaddisznónak is meghatározott szerepe van. Miközben elveszi az erdőtől a jussát, fellazítja a talajt, feltöri a gyeptakarót és a felszínre túrja a vastag avarral betakart humuszréteget. Ettől az erdő nagy területen felfrissül, és az addig elnyomott magvak csírázásnak indulhatnak. Az erdei ökoszisztémának elengedhetetlen részét képezik azok az élőlények is, melyeknek más állatok végtermékéhez van gusztusa. Az álganétúrók igen falánkjószágok, gyakorlatilag mindenevők. Kedvencük a gomba, de a trágyához is különösképp vonzódnak. Nem csupán megeszik az ürüléket, hanem petéiket is abba helyezik el, hogy az utódok a trágya táplálékot és biztonságot nyújtó ölelésében telelhessenek át és fejlődhessenek ki. Az álganétúrók lebontó tevékenysége nem csak a felhalmozódott szerves anyagot tünteti el, hanem hozzájárul a tápanyag talajba való visszajuttatásához és a talajképződéshez is. Az erdei életközösség a legváltozatosabb alakokat öltve, különböző igényekkel és tulajdonságokkal éli a maga életét. Ám a sokszínűség egyetlen elv körül fut össze. Semmit nem szabad kihasználatlanul hagyni. A körforgás nem létezne, ha nem lennének olyanok, akik hajlandóak holttesteket fogyasztani. Nélkülük a letört ág, a kidőlt fa, az elpusztult madár, a halott bogár, a lehullott levél az égig érne, a tápanyagforgalom pedig a gyökereinél megszakadna. A havasi cincér éveken át fejlődött lárvaként egy holtfa belsejében. Most, hogy életének utolsó szakaszához érkezett, kifejlett bogárként már csak néhány hete maradt hátra.
Egyetlen feladatot kell még ellátnia. Lerakni petéit egy olyan fába, ahol utódai is éveken keresztül biztonságban fejlődhetnek és táplálkozhatnak majd. Leküzdhetetlenül vonzák a napsütötte holdfák. Hogy a neki tetszőt megtalálja, akár 1,5 kilométert is képes repülni. A gazdasági erdőben az ember dönti el, melyik fafaj kap engedélyt az életre. A kiválasztottakon kívül másnak nincs helye. A holdfák, az idős és odvasfák is hiányoznak az ember által kezelt területek többségéből. Az elegyetlen és egykorú erdő életközössége sokkal szegényebb. Immunrendszere sokkal gyengébb, mint ott, ahol több fafaj és többféle korosztály élhet. A fajok sokfélesége ugyanis nem engedi, hogy egy is elszaporodjon mások kárára. Az erdészetileg megművelt erdő egy fákkal teleültetett kert, melyben a túl nagy egyedssűrűség miatt folyamatos a koronazáródás és a gyökér konkurencia. Az egymás hegyén hátán növő csemeték a fény utáni kétségbeesett harcokban folyamatosan versenyt nőnek. A gyors növekedés következtében hirtelen magassá és sudárrá váló fák ellenálló képessége és egészségi állapota meggyengül. A mesterséges eredetű, ültetvényszerű erdőkben a talaj tömörebb, a humusz vékonyabb, a csapadék elfolyik, és a fák tövében alig van élet. De a véghasználatra kijelölt fáknak egyébként sem adnak sok időt. Fafajtól függően 20-120 éves koruk között a vágásforduló letelik, és amikor felvirrad a tarvágás napja, favágók jelennek meg. Kegyelmet nem ismerve az utolsó szálig kivágatják velük az erdő nagyjait, nehéz járműveikkel lapossal tapossák az erdő talaját. Amit aztán a nap gyorsan felmelegít és kiszárít, és a fákkal együtt élőlények milliói pusztulnak el egyik pillanatról a másikra, némán és láthatatlanul. A havasi cincér érzékeny tojócsövével kiválasztja a megfelelőnek tűnő kéregrepedést. És mire rájön, hogy túl sokat válogatott, már késő. A havasi cincér nem tud különbséget tenni a kivágott, az erdőszélén ideiglenesen tárolt és a természetes módon kidőlt, végleg otthagyott fák között. Egy természetes erdőből nem hiányozhat a holdfa, és ez az egyetlen tényező önmagában is elképesztően gazdag életközösség létét biztosítja.
Amíg egy fa teste humusszá válik, akár évtizedek is eltelhetnek. Azok az élőlények, melyeknek az élő fa anyagcseréjére volt szükségük, kénytelenek elhagyni a fát. De jönnek a helyükre új lakók. Vannak, akik csak búvóhelynek és vadászterületnek használják. Mások szaporodáskor keresik fel. És vannak, akik életük nagy részét itt töltik. A holdfa felszíne aljzatként szolgál számos növényi szervezetnek, és tebontó gombák fonalai szövik át meg át a halott fatestet. A holdfa belsejében a legkülönfélébb élőlények felváltva munkálkodnak azon, hogy a hatalmas holdfa egyszer termőfölddé váljon. Rágják a bogarak, járatokkal szeletelik keresztül kasul a lárvák, férgek és atkák őrlik liszté a holdfa testet. Milliónyi kis lény lakik egy-egy elpusztult fában, és aprítják és bontják szöveteit fáradhatatlanul. Milliónyi furcsábbnál furcsább alak munkálkodik azon, hogy az óriást valahogyan hasznosítsa, feldarabolja, aztán kisebbre és még kisebbre aprózza, megemészze, széthordja és szétmorzsolja. A gazdag életközösség miatt a holdfa hosszú távú tápanyagforrás, hiszen a korhadékban elpusztuló gombák, rovarok és növények az erdő talajánál gazdagabb nitrogén és foszforforrást jelentenek. Egyetlen hangyabolyban akár 100 000 hangya is élhet, és egy-egy ilyen óriás populáció nagyon fontos szolgálatot tesz az erdőnek. A hangyák ugyanis vérmes ragadozók, minden útjukba kerülő hernyót és egyéb rovart megesznek, amivel megakadályozhatják túlzott elszaporodásokat. Sőt, az állati tetemeket is eltakarítják az utolsó morsáig. Fáradhatatlanul róják a hangyaországutakat, és a lázas rohangálások közepette folyamatosan információt cserélnek a táplálékhoz vezető helyes útirányról. És jaj annak, aki egy nagyra nőtt bolyhoz túlságosan közel merészkedik. A hasonlóság ugyan nem szembetűnő,
de a nyálkagombák sokban hasonlítanak a hangyákra. Ezt a látszólagosan egybefüggő testet valójában temérdek élőlény összehangolt munkája alkotja. A nyálkagomba nem állat, nem növény, nem is gomba, hanem egy egysejtű élőlényekből álló massza, mely egyre csak keres, halad és növekszik, miközben minden útjába kerülő bomló táplálékot bekebelez. A természetes erdőben, ahol rengeteg tetem bomlik és rothad, valódi gombából is rengeteg van. A gombák fonalai behálózzák az elhalt, korhadó fatörzseket, elbontják és felveszik a nitrogéntartalmú anyagokat, lebontják az ágakat, az avart, a növényi hulladékokat és elhullott állatokat is. A gombák ilyen formán a természet hulladékgyűjtői és a közegészségügy őrei. Jelenlétük hihetetlenül fontos, hiszen a legnehezebben bomló vegyületeket is képesek megemészteni, és így módon visszajutatni az anyagkörforgásba. Lebontják a növények sejtfalát alkotó cellulózt és lignint, sőt, egyes műanyagokat és kőolajszármazékokat is. A gombák testükön kívül emésztenek. Olyan emésztőanyagokat juttattak környezetükbe, melyek lebontják, átalakítják a molekulákat, és az így létrejött anyagokat aztán felveszik táplálékként. A gombák elképesztő változatosságban vannak jelen a maga természetes útját járó erdőben. Szövedékükből pedig időről időre felszínre bukkannak a spórákat hozó termőtestek. Az elképesztő formagazdagság ellenére a gombák egy dologban megegyeznek. Milliónyi élet függ tőlük, mert milliónyi életet táplálnak.
Az erdők a Föld legváltozatosabb életközösségei. Sokszínűségük nem ismer határokat. Még a legkisebb morzsalékban, a legparányibb gombán, a legapróbb humuszrögben is újabb és újabb lényekkel találkozunk. Az erdő biomasszájának jelentős része a talajban található. Talaj- és penészgombák, férgek és bogarak, csigák és egysejtűek és az ezekre vadászó élőlények titokzatos birodalma ez, mely épp oly fontos, mint a feljebb lévő emeletek. Nem kevesebb feladat jutott nekik osztályrészül, mint az, hogy a lebontás utolsó fázisát véghez vigyék, és a levélhulladékból, az ágakból, a holdfák szétaprózott maradékából és az elpusztult állati maradványokból újra humuszt és termőréteget készítsenek. Így teszik újból értékessé a talajt a növények számára. A giliszta született földműves. Egész életén át folyton szánt és boronál, átfúrja, valósággal átszűri a talajt a saját testén, és korhadó faleveleket cipel be járataiba. Szakadatlanul rág és emészt. A talajszemcsékkel együtt megeszi a félig bomlott szerves maradványokat, és végtermékként már a termékeny, növények által felvehető, tápanyagokban gazdag talaj távozik belőle. A bíborbogár energiája lassanként elfogy, elérkezett élete végéhez. Minden, ami élő, anyagokat vesz fel a környezetéből, hogy fenntartsa önmagát, fejlődni és szaporodni tudjon. De minden, ami élő, egyszer kimerül, és végleg összeomlik, visszaszolgáltatva testét annak az anyagnak, ami valamikor őt is építette és táplálta. Mert az anyag nem vész el, csak újra és újra átalakul, legyen az rovar, gomba vagy hatalmas faóriás. Ebben áll a természet örök körforgása. Ott, ahol az ember kitartó, kegyetlen pusztítása után a természet végre újra háborítatlanságra lel, a maga komplexitásában tér vissza. A harmonikus életközösség minden eleme lassanként ismét a helyére kerül.
Létezik egy erdő, amit az ember nem háborgat. Egy erdő, melyben az élőlények egymástól elszakíthatatlan egységbe olvadnak össze. Ebbe az egységbe beletartoznak a kicsik és a nagyok, a fiatalok és az öregek, az élők és a holtak is. Az erdő harmóniáját a több száz, több ezer élőlény kölcsönhatása, eltérő igényei és tulajdonságai alapozzák meg. Az erdei társadalom építő és romboló tevékenysége csak a sokféleségnek köszönhetően maradhat egyensúlyban. Ezt az összhangot csak az igazi erdőben ismerhetjük meg. Ott, ahol az élők és a holtak emberi befolyás nélkül fejtik ki hatásukat. Ott, ahol a fák évszázadokig élnek, és ugyanott válnak hússzá, ahol felcseperedtek. Az ember évszázadokon keresztül kizsákmányolta, irtotta az erdőket. Helyükön legelőtt szántóföldet hozott létre, vagy gyorsan növő tájidegen fajokkal ültette be a leigázott területeket. E pusztító tevékenység következtében őserdőkkel ma már csak néhány talpalatnyi területen találkozhatunk. Akadnak olyanok, akik felismerték ezeknek az idős, természetes erdőmorzsáknak a fontosságát. Őrszemek, akik vigyázó tekintetüket sosem veszik le az erdőről. Kutatók, akik ismerni és érteni akarják az erdő végtelenül összetett működését az emberiség jövőjének érdekében. Bár az erdőnek semmi szüksége nincsen az emberre, az embernek most nagyobb szüksége van az erdőre, mint a történelem során bármikor. Az élet csak addig tartható fenn, amíg a természet viszonylagos egyensúlya fennáll. Márpedig természeti erőforrásaink nem végtelenek. Ha a finomra hangolt rendszert egyszer túlságosan kibillentjük az egyensúlyából, a folyamatot már nem fogjuk tudni visszafordítani. És az ember, távolodjon el bármennyire is tőle, elszakíthatatlanul és végérvényesen a természet része marad.